Egy ilyen bevezető alkalmával általában elmondják azt, hogy a Magyar Költészet napját 1964-től ünnepeljük, és az időpont választása nem véletlenszerű, hiszen egyik legnagyobb költőnket, József Attilát kötjük a dátumhoz, az ő születésnapja, április 11. És ilyen bevezetők alkalmával el szokták mondani általában, hogy József Attila mit gondolt a versről, a költészetről, és hogy mit gondolt a versírásról. Miért szükséges az, hogy vers írassék. Én viszont erre az alkalomra egy másik, legalább akkora költőnek a gondolatait hoztam bevezetőként, Vörös Sándorét. Vörös Sándor a Vers születése című doktori értekezésében található egy gondolat a költői alkatról. És ő azt állítja, amellett érvel, hogy a gyerekek legalább 10-12 éves korig mindannyian költőnek tekinthetők, még akkor is, hogyha egyetlen sort sem írtak. Érvelésében az szerepel, hogy a gyerekek nagyon fiatalon, még olyannyira kreatívak, hogy a tudásuk hézagait mindenféle kreatív megoldásokkal töltik ki. Náluk természetes az, hogy a fikció és a valóság keveredik, hogyha mesét mondanak, vagy ha éppen eltanulják egy-egy mondókának a ritmusát, és az alapján alkotnak sajátot, vagy pedig nyelvi kreativitásuk határtalan. Aztán Vörös Sándor gondolata úgy folytatódik, hogy sajnos az emberek, amikor felnőtté válnak, ezt a nyelvi kreativitást lecserélik a sablonosságra. Nagyon sokan. Könnyebb sablonokban fogalmazni, könnyebb közhelyekben gondolkodni, és azok, akik nem fogadják el ezt, nem fogadják el, hogy a felnőtt léttel együtt jár a sablonosság, azokból válnak költők. Legalábbis Vörös Sándor szerint. És ezt én annyival egészíteném ki, hogy azokból válnak az értő olvasók is. Hiszen az irodalomhoz az írás is hozzátartozik, de legalább olyan fontos az, hogy legyenek értő olvasók is. A költészet napján Magyarországon és határon túli régiókban egyaránt felolvasásokat, sőt, versmaratonokat is szoktak tartani. Mi a magyar tanszéki csoportban arra gondoltunk, hogy először az olvasókat, az értő olvasókat helyezzük előtérbe, olyan szempontból, hogy egy ünnepi műsor keretében megünnepeljük a Magyar Költészet napját, majd ezt követően a hallgatói önkormányzat versíró pályázatára beérkező művek helyezéseit hallgathatjuk meg. Én úgy tudom, hogy vers felolvasással együtt. Köszönöm szépen a figyelmet. Én nem is szeretném tovább szaporítani a szót, csak egy rövid gondolatot szeretnék megosztani egy előjáróban. Az Instagramon találkoztam ezzel a bejegyzéssel a minap, és a szerző a következőket írta. Így felnőtt fejjel azt kívánom, bárcsak olyan fáradt, csúnya és ráncos lehetnék, mint voltam annó fiatalkoromban. Bizony nem könnyű dolog felnőni, és nem egyszerű dolog ebben a világban úgy egyáltalán embernek maradni. Valahol erről szól ez a kis műsor is, meg persze sok minden másról. Fogadják szeretettel. Valaki mondja meg, milyen az élet, valaki mondja meg, miért ilyen, valaki mondja meg, miért szép az élet, valaki mondja meg, miért nem,
Valaki mondja meg, miért jó az ember, valaki mondja meg, miért nem, valaki mondja meg, miért lesz gonoszá, valaki mondja meg, miért nem, valaki mondja meg, kinek kell hinnem, valaki mondja meg, kinek nem. Valaki mondja meg, ki hova érhet, milyen íze az élet vizének. Valaki mondja meg, a hosszú évek miért tűnnek úgy, mint egy pillanat. Valaki mondja meg, mi az, hogy elmúlt, valaki mondja meg, hol marad. Valaki mondja meg, hogyan kell élni, apám azt mondta, te bánts mást. Valaki látta, hogy bántottalak már, valaki látta, bántottál. Valaki mondja meg, miért vagyunk itt, anyám azt mondta, hogy boldog légy. De anyám azt nem mondta, miért nem a földön. Haldokló reggelre ébredek. Nem nagyon esik jó semmi sem. Valahol messze te is alszol még, azt hiszem. A tükörből bámuló idegen tudja, hogy én vagyok odabenn. Szép lassan megöl, de előbb még meggyötör, rendesen. Semmilyen emberkék magyaráznak. Tanítják nekem az életet. Egymást taposva, csámcsogva szívják a véremet. A hülyék mondják meg, mi legyen, a tisztesség száműzött idegen, sáros bakancsok tipornak gyönyörű szívemen. Miféle világ ez körülöttem, és hová lettek az álmaim? Nem maradt semmi, te vagy talán az egyetlen. Vihogó tömegek sodornak el, a bélyegen az áll, hogy tévedtem. Egyre sötétebb van, persze lehet, hogy ez is csak véletlen. Boldogság oly egyszerű dolog. Csak balga lelkek szövik száz szálból, furcsa mesterséggel. A boldogság oly egyszerű dolog, és a boldogsághoz oly nagyon kevés kell. Nyílt az út mentén, nyíl ma is virág, feljönnek ma is méltóságosan, s titokkal teressen a csillagok. Egy kis szorítás, egy jó szó jut ma is nekem. Boldogság oly egyszerű dolog. Ma még. Csak ne nézném a holnapot. Szerelem. Én nem tudom mi ez, de jó nagyon elrévedezni némely szabadon. Mint alkonyék felhőjén, mely ragyog, s rajta túl derengő csillagok. Én nem tudom, mi ez, de édes ez egy pillantásod, hogyha megkeres. Mint napsugár, mely villan a tetőn, holott borongón már az este jön. Én nem tudom, mi ez, de érezem, hogy megszépült megint az életem. Szavait sejme szíven símogat, mint márciusi szél a sírokat. Én nem tudom, mi ez, de jó nagyon. Fájása édes, hadd fájjon, hagyom. Ha balgaság, ha tévedés legyen, ha szerelem, bocsásd ezt meg nekem. Fehér a
gyermekké tettél. Hiába növesztett 30 csikorgó télen át a kín. Nem tudok járni, és nem ülhetek veszteg. Hozzád vonszolnak, löknek tagjaim. Számban tartalak, mint kutya a kölykét, s menekülnék, hogy meg ne folytsanak. Az éveket, míg sorsom összetörték, reám zúdítja minden pillanat. Etes, nézd, éhezem, takarj be, fázom. Ostoba vagyok, foglalkozz velem. Hiányod átjár, mint húzat a házon. Mondd, távozzon tőlem a félelem. Reám néztél, s én mindent elejtettem. Meghallgattál, és elakadt szavam. Tedd, hogy ne legyek így kérlelhetetlen, hogy tudjak élni, halni egymagam. Anyám kivert, a küszöbön feküdtem. Magamba bújtam volna, nem lehet. Alattam kő és üresség fölöttem. Ó, hogy alhatnék, nálad zörgetek. Sok ember él ki, érzéketlen, mint én, kinek szeméből mégis könnyered. Nagyon szeretlek, hisz magamat szintén nagyon meg tudtam szeretni veled. Most elmondom, hogyan születnek a tündérek. A tündérek úgy születnek, hogy minden 77. esztendőben, tavaszi reggelen, mikor az erdők alján illatozik a medvehagyma, a szerelmes tündérfiúk meg a szerelmes tündérlányok kirepülnek a tisztásokra. Átkarolják egymást, és csókolózni kezdenek szépen. Na, erre aztán minden 77. esztendőben gyönyörű szappanbuborékok szoktak hullani az égből. Ezekben a szappanbuborékokban érkeznek a világra a tündérgyerekek. Született. Én kivártam volna, de nem lehetett, tudod, a számla nagy, a munka se vár, s jött a hír, hogy a fiam már jár, aztán láttam, ahogy nevetés fut elé, hogy pont olyan lesz, mint én, vagy ugyanolyan lesz, mint én. Üres földcsőt ringat a holt fénye, s mindig ez a mese vége. Kap, amikor jössz, fiam, nem, nem kell, az ilyet csak a kötelesség, de sokat leszünk együtt még. Neked hoztam, nézd, egy kis ajándék, kap, a pont ilyen lasztira vágyom rég. Gyere, taníts meg rá, hogyan dobjam el, fiam, játszunk majd, de most mennem kell. Viszi lehajtott fejjel, és egy köncsebb se jön elő, úgy dobom majd, mint ő, mondja, olyan leszek pont, mint ő. Üres bölcsőt ringat a holt fénye, s mindig ez a mese vége. Nap, amikor jössz, fiam, mennem kell, az élet csak a kötelesség. Sokat teszünk együtt még. Mikor leszek én is fel? Mondd el nekem, apa. Nem vagyok még iskolás, de nem is vagyok baba. Mondd el nekem, milyen érzés apukának lenni. Szeretem, amikor reggel dolgozóba menni. Jó érzése hazajelni, megölelni engem. Látod-e, hogy egész kicsit ma is nagyobb lettem? Jó érzése betakarni, puszítani este. Majd itt az ágyam mellett, kérlek, ne menj messze. Rajzoltam egy képet neked, te vagy rajta, nézd meg.
én vagyok a kisgyerek, és kézen foglak téged. Ölsz neki, vigyázol rá, mi vagyunk a képen. Én vagyok az apukámmal, ketten kéz a kézben. Soha nem tanul, mégis népszerű kölyök, nekem ez sem úgy. Apa büszke rád, de most beszélnünk kell. Csak mosolyog, aztán így felel. Tudod, én nekem most apa, csak a kocsi kulcs kell. Mégs, ha megengedett, elmennék. Üres fölcső, trinnat a holdfénye, mindig ez a mese vége. Fiam, mikor jössz, apa, mennem kell. Az élet csupa kötelesség, de sokat teszünk együtt még. Tudom, jó sora van, messzi városban él. Hosszú út, mire ideér. Amin a fel is hívt, amikor láthatnám, ha néha felénk nézne, bizony nem bánna. Apa, túl sok a dolgom, és a fiam is vár. Ugye jól vagy, jó, hogy hívtál. Nagyon jó, hogy felhívtál. Még valamit mondanék, de letettem már, s csak rohan, pont mint én. A fiam pont, mint én. És bölcsőt ringat a holdfénye, s mindig ez a mese vége. Fiam, mikor jössz, apa, mennem kell. Az élet csupa kötelesség, de sokat leszünk együtt még. De sokat leszünk együtt még. Felhők felettem, betonok alattam, feladtam. Itt hagyom a várost, hogy a tengerbe kimossam magam. Minek is kapartam, kocsi meg apartman felszerelt, megy egy e-mail az égnek, mert a panaszkönyv itt betelt. Bele is gebettem, mire elhitettem magammal. Az élet napfénytetővel, meg egy légkondival kerek. Nekem a halálom, magam is belátom, semmi más. Megsodor a mámor, és elszív egy napfényes hajnalon. Hát addig taposd a gázpedált, hajítsd a sarokba, ami bevált. Hát akkor taposd a gázpedált, ne várd a sorsod, hogy zöldre vált. Jelek a homokban, ahova jutottam mezitláb. Hajó a láthatáron, de persze lehet, hogy délibáb. Kicsi a világom, szeretem, imádom, nem zavar. Ha az élet egy álom, mától szabadnak álmodom magam. Yeah.
Tükrét a fecske szárnya legyint fény, bár csillogó cseppet visz magával a magasságba. Úgy szeretném legyintni én is lélek szárnya az életet, s ragadni fel a végtelenbe, viharzó zsoltát énekelve a megmentett szépségeket. Az élet zajló, fekete folyam, és szépségben ne csupán annyi van, mennyit egy fecske tünde szárnya felfel ragad a magasságba. És a szépség léte, csak egy pillanat, fennfelé szammó hún a nap, s minki számára letelett az óra, visszaejti a fekete folyóba. Búvár inkább, mint légi vándor, azért ne kívánj mégse lenni. Lebukni kár, a mélyben sincsen semmi, semmi. Csak ősi szab, csak ősi nár, és szörnyek szívós polip karja vár. Tengerfenék lámpás a lélek, mit világolsz a síri mélynek kovor búrár halang alatt? Ha meg kell halni, mégis jobb talán a fellegek tornyos oromzatán, ahol a halál könnyű és szabad. Ha akarsz lenni kicsit boldogabb, tarts kicsit tálalabb a dolgokat magadtól, és nem fognak gyötörni. Nem fogsz a percek rejtett zátonyán boldogtalan hajót el összetörni. Ne ismerkedj a dolgok lényegével, csak friss hamvával, csillogó színével, úgy, mint a fecske a víz tükörével. Mindnyájan párhuzamos utakon megyünk az éjszakában, hátunkon görnyeztő tarisznyákat hordunk, és kurta pórázon vezetjük a szívünket. Mi nem érezzük egymást, mi nem ismerjük egymást. Hideg homlokunk arasznyi utat világít botorkáró lábunk elé, kik vagyunk, mit akarunk. Csillagok szikrázó rajzása az égen, s iramodó, holdas kék felhők. Távoli fák felködlő óceán sűrűje, s mögöttünk megfagyott városok. Jaj, honnan jöttünk? Mellünkön zsibbasztó emlékezések, utak végtelenje lábunk előtt. Már nem halljuk a megszökött istenek talpa dobogását, és elindul a szemükről a rég volt asszonyok csókja. De áramkörök szállnak ki szíveinkből, és az éjszakában hangtalanul versenykarikáznak. Kigyulladnak majd a szemaforok is, és akkor megállunk. Ledobjuk tarisznyánkat, ismeretlen szókat suttogunk ki csöndbe, és vakító fehér, sima kőkockákból hidagat építünk egymás felé.